Sziasztok, én T22, és ez lenne az első ilyen videóm, amivel bűvésztrükköt fogok bemutatni. Na, kezdődjön is! Riders on the storm, riders on the storm. Into this house we're born, into this world we're from. Like a dog without a bone, an actor all alone. Riders on the storm, there's a killer on the road. This train is squirming like a toad. Take it on holiday, let your children play. If you give this man a ride, sweet memory will die. Mutatom is, hogy csináljátok. Először is kell hozzá egy sima francia kártya, aztán pedig ki kell belőle venni a 4 ászt. Őket először a trükk elején ide rakjuk, ez elejére, ide. És hogy a pakli aljára megfogjuk őket, így, és úgy veszük ki, hogy nem csak a 4 ászt, hanem 5 kártyalapot veszünk ki. Ugye először is a 4 ászt veszünk ki, ezt, a pik 5-öst. Tök mindegy, milyen kártyát vesztek ki mellé, csak ez a lényeg. De ezt nem szabad látni a nézőnek. Aztán pedig úgy rendezitek el a kártyákat, hogy az utolsó ász eltakarja azt a lapot, segédlapunkat. Így fogjuk, megmutatjuk, hogy itt a 4 ász, és utána megfogjuk, és rátesszük a kártyapakli tetejére. És utána leszámoljuk, hogy az első ász, ugye ez nem az ász, hanem ez a pik 5-ös. A második ász, a harmadik ász, és a negyedik ász, ugye leszámoltuk így. És az a lényeg, hogy nem mutassátok, hogy milyen paklik, olyan kártyákat számoltok le, ugye, és az utolsó ász az itt marad a tetején, mert ugye ehelyett ezt vettük le. Aztán, ugye, megfogjuk az első ászt, ezt alulra tesszük, letesszük, csettintünk, és ugye már is fenn van, ezt eldobhatjuk, vagy odaadhatjuk a segédünknek, tök mindegy. Aztán, ugye, ez most itt van ugye alul, a következőt azt megfogjuk, fölülre tesszük, csettintünk, az ugye alul van. Azt is eldobhatjuk, hogy odaadhatjuk a segédünknek. Aztán megfogjuk a következőt, betesszük, de figyeljetek, ugye így tesszük be, és mi ezt így megfordítjuk. Így legyen alap, visszatesszük, csettintünk, ugye ez fölül,
tapsolnak, minden, és aztán megfogjuk az utolsót, ami nem az, azt betesszük bárhova, a pakli közepére. Aztán megfogjuk, mondjuk neki, hogy meg fog fordulni, mert ő olyan ügyes, hogy az összenyomott kártyalapok között is meg tud fordulni. És ugye szétnyitjuk a paklit, és megmutatjuk, hogy igen, ő itt megfordult. Köszönöm. Sziasztok, én Tia22 vagyok, és ez itt a következő videóm. Először is ebben a videóban azt szeretném megkérdezni tőletek, hogy milyen videók legyenek inkább. Ugye felsoroltam, hogy lennének, ugye ezek a maszkos poénok, ez lenne a fő, igen, ebből eleve sok lenne, aztán lennének még ugye a kommentesek, lennének ugye a gameplayek. A gameplayből nem ígérek sokat, abból nagyon-nagyon kevés lesz, mert azt nem lesz időm úgy fölvenni, meg még ugye először is még nincs is meg hozzá a kamera, a gépi kamera, úgyhogy az nem igazán lesz. Aztán ugye még lesznek ezek a challenge-ek, hát ebből csak akkor lesz, hogyha ugye mondtok, meg a Mavs videók. Hát igen, ez igazából ugyanaz, mint a challenge, úgyhogy igen, ha írtok. Na, akkor kérem ide a videó alá megírni, hogy milyen videókat szeretnétek.